Na, hát akkor az álhistóriákkal ellentétben most szeretnénk bemutatni, hogy mi mit tudunk kezdeni 2 percben a Rubin kockával. Mindent megteszünk, hogy kirakjuk, mindent tőlünk teltőt, ez nagyon fontos, Gergő is és én is, tehát mindent bele fogunk dobni. Viszont a véleményünk az az, hogy ezt valószínűleg nem lehet kirakni. Nem, ez biztosan nem Nem, lehet ez kirakni. biztosan nem lehet Bizonyítom, kirakni. hogy nem lehet kirakni. Igen, de megpróbálkozunk vele, úgyhogy Kezdenem akkor is kezd is el, Gergő. Melyik szín legyen? Nézd, amelyiket jónak látod, szerintem a Legyen kék. igen, Na, kék. hát akkor Legyen a egyetértés kék. Na, van. itt már jól is állunk. Jó, húzzunk bele. Nézzük. Azt mondja, hogy Kék. ez itt van, pedig itt kéne. Hát itt már is egy bukta. Ugye, mert ezt most elforgatom. Ott volt egy Megint 3-as, amit sehogy nem elforgattál. állunk. Ott nem rövid, ott volt egy 3-as. Ott. Fehérből most ott is van De egy most nem 3-as. fehér, most kék a víz. Jó, de ott volt egy 3-as, amit amikor elfogadtál, akkor elment, és most 2-es Értem, lett de belőle. most már nem tudom, hogy hol van. Uh-huh. De itt akármit csinál. Na várják, itt van 2, igen, itt is van 2. De ez miért nem itt van? De ott minden más színből már jobban állunk gyakorlatilag, fehérből is ott Várjál, volt hadd egy. koncentrálj egy kicsit. Na, most elment. Pirosból is jól álltál ott egyébként. Ezt Tehát ide. a többi szín az kibaszottul Jó. alakul. A sárga is ott egy 3-as. Nem baj, most csak kékre koncentráljunk. Legalább egy oldalra. Jó, csak mondom, hogy Na, az a baj, hogy ugye ennek itt, tehát ezt nem lehet nyilvánvalóan kirakni, mert hát rossz oldalon van, a hülye is látja. Tehát csodák nincsenek. igen. De azért Hopp, ne forgasd el, te kretén. Várjál. Menj vissza. ja igen. Így, na ez már valami. És akkor még, azt mondja, nézd meg. Ez Legalább egy oldalt próbáljuk meg ezzel kirakni. mit lehet kezdeni? Nézd már meg. Az Össze-vissza. nagyon cinkes lesz. Semmi nincsen. Ö, Ennyi. ne ügyeskedjünk. Nem. 2 percnél járunk, és gyakorlatilag semmit nem tudtunk felmutatni, Igen, de Gergő. már 1, 2, 3, 4, 5. De többet nem is lehet, mert nézd. Ezt hiába forgatom, az oldaláról nem fog oda kerülni. Tehát ez biztosan egy átverés. Nézd meg, hát ezt hogy rakod egymás mellé? Hát sehogy nem lehet, így van egymás mellett. Így. ne hülyéskedjünk már, hát mi ez? És akkor, szóval ez érthetetlen. Na, ne Ez a két hülyeskedj. szín így van egymás mellett csak. És A sárgák, ott a sárgák jól állnak, a sárgák, ott egy Jó, 3-as. sárga, 2. Gyorsan még van 20 már, 30 már, fél Jó, perc jól még állnak van. tényleg. Azt mondja, Sárga jól áll. Ott, sietek. az nagyon Na, jó. Nézd, már 8 vagy Hopp, 7 már meg is van. 7 már csak 2 És hiányzik. Most ez most mi van ebben? Vagy Azt hogy valahogy oda kezdődik? kéne kínlódni. De hogyan? Hát nem lehet, hát nézd meg, hogy nem lehet. Hát hiába forgatom, akkor elmegy a többi. Hát, Ne hülyéskedj már. Nézd már meg. Hát azt tartsd ott, és csak próbáld alul De mit forgatni, csináljak hogy... vele? Hát ez is Hát forog még vele. van De egy, nézd, egy kettest tessék, hozz megint össze. elment. Most Jó, a- értem, de most hogy jöjjön? azt a 2 kettest valahogy ide. Hát de nem lehet. Hát nem lehet. Nézd meg, hogy ez itt van, hát bármit csinálok, ez nem fog odafordulni. Ne hülyés. Mit csináljak ebből? Tessék, ennyi. Na mutasd meg most mi van, mutasd meg most, mindjárt lejár az idő. Csinálunk a sárgával. És van még lehetetlen helyeken van még 2 sárga, amit Igen, semmilyenképpen nem lehet ide forgatni, akkor még ez tűnik el. Szóval